1952. június 7-én ünnepelték először Magyarországon a pedagógus napot. Ez alkalomból adták át a kiváló tanítói és tanári okleveleket. A hagyománnyá vált esemény az idén rendhagyó módon zajlott. A járványhelyzet miatt csak szűk körben ünnepelhették meg a tanítókat, tanárokat ezen a napon. A Kanizsai Dorottya Általános Iskola két pedagógusa búcsúzik a pályától, hiszen élnek azzal a lehetőséggel, amit a 40 éves munkaviszony elérése nyújt. Az első élmény az óvoda volt. Akkor óvónéni szerettem volna lenni. Akkor jött az iskola, megismertem nagyszerű pedagógusokat, és attól fogva tanítónéni. És ez nem változott. Majer Istvánné igazgatóhelyettes elmondta, hogy 48 évet töltött az általános iskola falain belül, 8 évet diákként és 40 évet, mint tanító. Simáné Szűcs Éva Emma fejlesztő pedagógus bevallása szerint küzdelmes 40 éven van túl, de megérte harcolni. Akkor kis létszámú első osztályba tanítottunk kolléganőmmel, komáromi Jutka nénivel, iskola otthonos formába, ez egy tökéletes volt, és így csapott meg végül is annak a szele, hogy a hátrányos helyzetű gyerekeken szeretnék minél többet segíteni. Bár már nem a város fenntartása alatt áll az intézmény, Bozsolik Róbert polgármester köszönetet mondott a város nevében az iskola dolgozóinak. Nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, hogy a pedagógusokkal tartsuk a kapcsolatot, hiszen azért a bátaszéki gyermekek tanulnak itt, aktívan részt vesznek a pedagógusok és a gyerekek is a város életének különböző területein, rendezvényeken, eseményeken fellépnek. Így fontos számunkra, hogy megköszönjük pedagógusnak alkalmában az ő munkájukat. Mindkét éppen nyugdíjba vonuló pedagógus szerint az egyik legalapvetőbb tulajdonsága és eszköze a tanárnak a gyermekszeretet. Ezzel segíthetik a diákokat és önmagukat végig a pályán.